Hadd kezdjem azzal, hogy azt hiszem, hogy több legyet ütöttünk egy csapásra, mégpedig jó nagy legyeket, mert ugye ezért az a Kurták 100 rendezvénysorozat része is ez a mesterkurzus, illetve a zárókoncert is, és erre sikerült megnyerni Thomas Adészt, hogy egyrészt ő mondta, hogy hát ha lehet, akkor ő nagyon szeretné elvezényelni a Truszova dalciklust, úgyhogy ezt aztán örömmel bele is raktuk a műsorba, és akkor ebből jött az ötlet, hogy a cimbalom, illetve természetesen, hogy ötvös, illetve Adész darabok legyenek még, és hát azt hiszem, hogy a felhozatal az nagyjából hasonló ahhoz, amit itt eddig minden évben tapasztalhattam. Ugye az ilyen videó alapján való válogatás karmestereknél az egy fura dolog, mert hát nyilván az ember azt a videóját küldi be, ahol úgy dirigál, mint Karajan, aztán kiderül, hogy mégsem. Illetve hát ez a lényeg egy ilyen mesterkurzusnak, hogy amit élőben lehet csak kipróbálni élőzenészekkel, főleg, hogyha olyan a zene, amihez nincs hozzászokva valaki. Azért itt ketten is voltak, akik a Hans Eisleren tanulnak Berlinben, a Markus Stenzel, aki nagyon sok kortárzenét, többek közt Kurtágot is dirigál, az operát, a nagy operát a Kurtágnak is ő mutatta be. Tehát, hogy azért az oktatásuk része ez valamilyen módon, de szerintem ilyen intenzívben azért ezt nem szokták csinálni, úgyhogy ez ilyenkor mindenkinek újdonság, mindenki elcsodálkozok, hogy hogy ennyi minden kell ahhoz, hogy egy tizenvalahány tagú együttessel össze lehessen rakni egy műsort. Az mindig meglepi a karmestereket, hogy darab közbe kell egymással cseréljenek, ezt először mindig úgy gondolják, hogy ezt nem lehet, aztán kiderül, hogy mégis, hogy lehet. Sikerült azt hiszem úgy elosztani a darabokat, hogy mindenkinek izgalmas vezénylés funkció jusson, vagy izgalmas részek jussanak a darabokból. A cimbalomra való komponálás az nekem is érdekes volt, ahogy azt hiszem Thomas Adésznak is, hogy egyrészt azért mindenkinek van valami viszony a hangszerhez, de amikor más zeneszerzők írnak a hangszerre, még abban az esetben is, hogy ez nem egészen működik, nem idiomatikus, vagy nem olyan, amit az ember elgondolna a cimbalomra, de mégis a különféle ötletek az ember agyát beindítják. Tehát, hogy egyszerűen inspiráció az, hogy jön egy fiatal német zeneszerző, és akkor kitalálja például, hogy az ő darabjában kétféle anyag van, az egyik az a tudatalatti, a másik a tudatos, és akkor a két anyagból egymásba oda-vissza kell menni, és akkor így a próbák, meg hát a mesterkurzus alakú próbák folyamán próbáltuk ennek megtalálni a formáját, hogy akkor legyen két állvány, akkor lehessen látható is legyen, hogy két különböző anyagról van szó, két anyagot két különféle verővel játsza a cimbalmos, akkor az akusztikailag is elkülönül. Szóval érdekes, amikor így van idő arra, hogy igazán kísérletezzen az ember új darabokkal, és hát amit annak idején Ötvös Péter is mindig elmondott, hogy tanítva tanul a legjobban az ember, és ez ilyenkor ismét csak bebizonyosodik, hogy így van. Igazából ez ilyen workshop hangulatú találkozások voltak eddig. A Maestro Adész először segített nekünk nagyon, aztán a Vajda Gergely csatlakozott, és gyakorlatilag azt csináltunk, hogy kaptunk két darabot, kettő különböző zeneszerzőktől, vagy én kaptam, és ezeken dolgoztunk, hogy hogyan lehet ezeket bővíteni, hogyan oldjuk meg ilyen praktikus kérdéseket, milyen fajta verőket például lehet használni, milyen hangokat lehet még cimbalmon találni, meg stb. És az első találkozástól mai napig én úgy érzem, hogy hatalmas különbség lett, és ennek nagyon örülök, és ma este lesz a záró koncert, ahol fogunk játszani ezeket a darabokat, és alig várom. You also could like dream inside of the unconsciousness.
and just go on here in order. Or you switch the pieces and you take this as the Right. first, or whatsoever. Well, these are relatively young composers. I mean, they're adults and everything, but and I did notice that in I think all of the cases, they are rather concerned with psychological states of the composer, and in a very explicit way, which the titles make clear. And that's quite, I suppose that is quite 21st century in a way, sort of psychological self-analysis. And it's been interesting for me as someone who doesn't really teach composition to engage with something like that, because my interest is really in practical things and how to make the sounds that they intend to make and how to write them down. That interests me very much. Well, actually, I quite rarely take part in workshops or teaching. It's very unusual for me, especially in big. I'm usually don't have time. Only in smaller rooms like this, or in Prussia Cove, where Kurtag taught me, and I now teach his course. It's very intimate. The BMC, Budapest Music Centre, is an absolutely ideal resource. It's just the right size. You have everything you need right here. You have a cafe where we can eat. You have a wonderful concert hall. The acoustics are fantastic and very clear, very interesting. Everyone is very focused. So to me, these are the ideal conditions to work in, you know. And the level is very professional. The level of the instruments, the preparedness is wonderfully professional. Everyone knows what they're doing, and it's beautifully run. So I couldn't be happier with it. I can't praise it highly enough what everyone's done here. I met the music of George Kotak nearly 20 years ago when I started to work on the Kafka Fragmente, and this led to a lifelong journey in a way, because I started to do most of the pieces of George Kotak, like Winterabend and Hebdal and SK Erinnerungsgeräusch and all the others. And when this question came to be part of this masterclass workshop, I immediately said yes, because I always dreamt about doing the piece, and that's the first time for me, the Trusova, and it's such an important and beautiful piece, and I'm very grateful that I have the chance to do it here under the baton of Thomas Adès. Yeah. Azt hiszem, hogy a kurzus szellemiségét meghatározza Eötvös Péter emberi és zeneszerzői, valamint karmesteri karaktere. Ez a három, azt hiszem, elválaszthatatlan egymástól. Tehát mire van szüksége egy zenésznek, vagy akár egy kurzust résztvevőjének? Valamilyen világos és egyértelmű, tulajdonképpen egyszerű, de mégis egyben szofisztikált iránymutatásra. Azt hiszem, ez az, amit zenészként Eötvöstől mindig meg lehetett kapni. Olyan műveknél is, amit például itt előadunk, a Trusova dalok, amik tényleg egyénileg is elképesztő kihívások elé állítják a zenészeket is, és szerintem bármely karmestert. Én emlékszem, mikor én ezt legelőször játszottam, Eötvös Péter vezényelt akkor. Nem mondom, hogy nem izgultam az első próbán, hogy ebből ezt hogy lehet egyáltalán eljátszani. Az egy dolog, hogy a saját szólamomat hogyan, de a többiekkel együtt karmesteri jelzésekkel, és soha nem felejtem el azt az első próbát, ami után úgy mentem haza, hogy ja, hogy ez csak ennyi?
Tehát ő olyan világossá és egyszerűvé volt képes tenni egyébként egy továbbra is azt gondolom rendkívül bonyolult zenei folyamatot, olyan szinten tudta lefordítani a zenészek, szerintem ugyanígy a kurzus résztvevők és a közönség számára is, hogy azban egy pillanatnyi megalkuvás nem volt, de mégis mindenki számára érthetővé vált. I used to work as a violinist, I still work as a violinist, and I used to play for some conductors who took part on the Foundation's programme for conductors such as Toby Thatcher. And so it was always in the back of my mind as something that would be a great honour to get to do if I was brave and took the step to be a conductor. And so when I started to conduct then a few years ago, it was always something in my mind that I knew if the opportunity came up that I would really like to apply to get to do a course here, because it's a great place for anyone wanting to conduct or perform new music to have support but also meet other people. I unfortunately didn't have the chance to meet Peter himself, but I love getting to see anything of his works on the internet when I can, and yeah, you know, to work with Gergely Weide, who worked with Edvard, and to just be around people who knew him, who benefited from his experience, and to sort of follow that lineage is something that I'm very excited to have the chance to take part in. And that there is still the foundation supporting young artists is a really fantastic thing. Ebben az egy hétben nekem az volt a fő dolgom, hogy megtanuljam ezt a 2 darabot, amit játszani fogok, és ugye aztán mentem ezekre a kurzusokra, és nagyon tetszett nekem az, hogy tényleg a Thomas Adész is, meg ezek a külföldi zeneszerzők mennyire nyitottak és kedvesek is, és tényleg voltak pont ebből a zongora szempontból olyan ütemek, amik például nem működtek, és nem volt semmi baj azzal, hogy azt mondjuk kihagytuk, és így átalakították úgy a darabokat, hogy így organikus legyen. Tehát, hogy tényleg ilyen műhely munka volt, hogy nem az volt, hogy megkaptuk a kottát, és akkor ugyanúgy maradt, hanem tényleg a zeneszerzők is kaptak egy ilyen látásmódot, hogy mi az, ami tényleg működik. És amúgy tényleg nagyon feldobott az egész, mert nagyon nyitottak voltak, meg kedvesek voltak, meg nem volt az a feszültség, tehát olyan jó hangulatú kurzusok voltak. És nekem is jó érzés volt, mert tényleg így az, hogy ezek a darabok nem tudom, semmiből eljutottak idáig, az tényleg egy jó érzés tud lenni. I really like this situation, the masterclass, and stay here in the Hetov Foundation because I met such a really important musician and also the maestro Thomas Adész, and I think that this is really important for a musician. Try to push up and do something that can change you in something better. A legfontosabb az, hogy igazából professzionális egyetemi szintű cimbalomoktatás, ha úgy tetszik klasszikus cimbalomoktatás, az itt van Budapesten. Szalai András személyét ebben nem lehet megkerülni, vagy nem lehet eléggé felértékelni, mert az a fajta tudás, az a fajta kottolvasás, az a fajta kamarazenélés, ami mondjuk egy kurtágműhöz elengedhetetlen, egy cimbalomos számára, azt más körülmények között tényleg nem nagyon lehet megtanulni. Pont Kolozsváron egyébként van egy kiváló fiatal cimbalmos, aki persze inkább a népi irányból jön, de ha jól tudom, ő is azért játszik kortárszenét is, éppen most Kurták 100. születésnapját megünneplendő, nemrég hallottam ott egy kamarakoncertet. Amerika az érdekesebb.
Szalai Andrástól tudom, hogy kint volt a Bard College-on most ösztöndíjas professzorként tanított ott egy fél évet. Híres arról a Bard College, hogy különleges dolgokat csinálnak, és most éppen azt szerették volna elérni, hogy elinduljon valamilyen szinten a cimbalomoktatás, tehát vettek egy cimbalmot, meghívtak valakit, aki tudja, hogy ezt hogy kell csinálni, rögtön összegyűltek a tanítványok, tehát hogy valahogy azért ez, ha az ember így a szélbe elszórja a magot, akkor az valahol mégiscsak földet talál, és akkor valami kisarad belőle. Nehéz ugye a cimbalom. Amerikában én 4 embert ismerek összesen, azért ez egy nagyon nagy ország az Egyesült Államok, de szóval 4-en vannak, akik úgy nagyjából tudnak cimbalmozni, van, aki jól is tud cimbalmozni, a probléma az mindig a hangszer, tehát mi azért itt el vagyunk kényeztetve. Ez egy olyan, hogy mondjam, új része a komoly zenei szakmának, egy relatíve új része, ami még erőteljesen fejlődés alatt van, de azt hiszem, hogy a magunkét azért itt hozzátettük most ezen a héten.